Most mit csinálok vele? Hogy nem tapogatom én össze. Nem mond mindig összeszújtok a szemüvegen főleg. Este onnan tudod, én fölvettem egy pillanat a szemüveget. Van még tudom. Nem vettem fel a szemüveget. Akkor miért vetted le most a fejedből? Hát egy másodperc vettem föl. És nem elég, hogy összekenjed? Hát nem elég, nem kell. Hogy játszod a majmot? Én nem játszom a majmot. Nem kentem össze a szemüvegedet. Hozzá se nyújtom a szemüveget. Mi van a kezedben? Hát nekem hol van a kezem? Bár itt van, ott van egy asztal, nem csak ezen sem. Hol van a kezemben szemüveg? Jaj, de mindenki tényleg nézel. Hát de nincs, hát itt van a szemüveg, rohadjak ki a számmal. Itt van a szemüveg a másik, 50 cm, 60 cm van a kamera. Hát oda a szemüvegre fordítottam. Nem, már a szemüveget. Én ezt mutattam, hogy nem felé, de szemüveget mutattam. Hát így mutattam, így se látom téged, csak ezedet látom. Vagy a jóisten nem ismer. Téged nem ismernek a jóisten. Hát engem már nem. Na, hát beszéltük ezt is, engem nem ismer meg. És meddig akarod itt folytatni a lakásban? Mindjárt kilőm a köcsögömbe, megígérem. Meddig folytatod? Kilőm. Elköltözök, és akkor nyugodtan elköltözhetsz, nem fog senki sem megsiratni, nyugodjál akkor meg. jó, nem is azért mondtam. Nyugodjál meg, senki, örülni fognak neki, legalább aludnak az emberek. Hát így van, ennyi. Te mondtad ki előttem, így van. Legalább tudnak pihenni, apám, én is tudok pihenni legalább. Hát most én nem tartalak fel, én nem üzéltem. Csak hát akkor nem tudsz lehúzni a pénzemmel, édesapám, tudod? Nem tudom milyen pénz, amikor basz meg azon tövekedek meg. Én könyörögtem a főnökeimtől, hogy amíg nem volt jó a lábam, addig távmunkába tudjam csinálni a hívásokat, és most a szólapozás hétfőt, akkor nem tudom most milyen pénzről beszélni, de akkor beszéljünk meg, de ki van hangosítva. Semmiről. Nem tudom, ki akar bárkivel bármit lehúzni. Itt én vagyok az, akivel lehúztak nem kevés pénzt az ember. Igen, és miért? Mert egy köcsög hülye, naív fasz voltam ezért. És miért? És most is ezt csinálod? Kinek adtam én bármilyen pénzt adni? Most is. Hát figyelj, azt mondod, a jéghátán megérsz, apám. Én hátamon érsz, nem a jéghátán. Nem, a jéghátán nem, én elmegyek most. Ugye szólapos munkát csinálom, ugye egyben a hónapban, decemberben nem volt nekem munkám, mert ugye most bevonták a hívásokat, nem, jó, hát el fogom mondani, igen, és most hétfőtől kezdem a szólapozást, és fogom csinálni, és kőzevő, ha kell beleszavásig, belefeszülésig. És? Ki fog neked uzsonát csomagolgatni, meg egyebeket? Hát én magamnak nem tudom megkenni, mindjárt megkenek, bazd meg élőadásba két kenyeret. Nem mennyire fogyatékosnak nézni, ne élőadásba megkenheted a kenyeredet. Légy szíves, Paterna. Igen, és 2 kenyére meg fogsz élni egész héten. Meg egész hónapban. Tudok magam, miért? Meg készát nem tudok szerintem megfőzni, vagy nem tudok egy vizsgát megfőzni. Kurva sokat megfőztél. Én fogyatékos gyerek vagyok, vagy szellemi gyógyegér vagyok, hogy mi vagyok. Hányat főztél meg, meséld el? Hagyjátok már fotobolyt már. Jó, egyetlen egyet sem főztél még. Egyetlen egyet sem, csak izész vele. Ja nem, akkor amikor anyukámért nem főztem semmit. Nem főztél. No pedig csak a faszom csinálni. Nem főztél, én hordtam haza a kaját a kórházból. Én is csináltam, nem? Jó, oké, de én is csináltam. Amikor nagymamám hányszor, nagymamám megmutatta, hogy hogy kell csinálni. Lecsótól kezdve mindent megtanultam főzni. Akkor mivel beszélünk? Én nekem kellett elhozni azt is. Jaj, én meg elvittem kocsival, én meg bevittem megjelent, de hagyjuk már, ne beszéljünk már ilyenek gusztustalan dolgokról, légy szíves, köszönöm, jó? Másnap már nekem szól, nem kellett főkelnem. Hagyjuk már, verjem a faszom bele a kurva világba, bazd. 6 órakor már nem akartál fölkelni, másnap már de hogy nem akartam fölkelni, miről beszélünk, hát nem mondj már ilyen fasságokat, mert fölbasszom az agyamat. Akkor miért engem hívott másnap, hogy én menjek, mert én... Igen, fönn voltam egyszer hajnalig, és nem keltem föl, volt ilyen. Nem tudsz fölkelni, no. Igen. Nagyon sokat. 9, 3 az 9 Patrick Denkinger, nem ilyen fárasztó kérdést tegye már föl. 9, bazd meg, vagy 33. Na, hát hányszor, hagyjuk már ezt a témát, mi volt a múltban, ezt szavok rá, csak fölkújom az agyvizemet. Igen? Na, igen, felvételről megy András Mészáros, igen, felvétel. Élőadásra úgy megsugom. Élőadásban vagyok. Üdvözöllek. Na. Üdvözölj, a második dobos. Te komolyan agyvérzést kapok, már feszül a fejem, a halántékon, meg ne is csodálkozz rajta. Faszom, ne is csodálkozz rajta.
Állandóan én vagyok a szól, meg a köcsög, meg a geci. Mindig én vagyok. Hát ott van, előttünk bemutatkozom, hogy mi vagy. Bemutatkozok, azt akkor ennyi. Na, hát akkor most mi van? Jó, törögnek legalább egy kicsit szórakoztatok. Igen, bemutatkoztál. Mire lehordtad őket, apám, hogy te soha többet nem érsz örül hozzájuk. És ott van nyaladas. Nem, én nem ezt azt mondom, hogy soha többet nem fog feljönni a YouTube. Ezt mondtam, hogy múltkor is elmondtam, többet nem fog ide feljönni, így mondtam, így van. Na, és jó, feljöttem, na, és akkor mi van? Na. Te másképp nem tudsz megélni. Én nem nyomom senki seggét, hát én normálisan eldumálgatok mindenki. Én miért nyalnám a seggét? Hát észre sem veszed. Hát én segget nyalok, akkor megmutatom neked milyen ma. Még nem láttál segget nyaltam, akkor segget nyalok. Hát persze. Na. Nem hiszem el, hogy ez kell, álló feszültség meg idegben lenne az embernek. Hát miért mész föl alá? Miért mentél föl? Minek mentem? Olyan jó életem, olyan kurva jó barátok lesznek tőle, olyan kurva nagy, mindegy. Hát elvontottam sok dolgot az életembe, és megzuhantam, azért mentem föl. Igen, ott vannak fönn a barátaid, ott vannak. Jó van akkor. Ott vannak a barátaid, igen. Szevasz, Mixer. Ez az. Mint a Robert. Giga, bazd meg, Gida, már beszélni. Tudod, ezeket ki tudod vízelni, ki tudod tiltani, meg mindent. Egy kitilt, hát hozzá se nyúlhat tiltó izé. Igen, de az életben nem tudsz megismerkedni, utána szóba nem áll veled senki. Hát miért nem állna életbe? Szóval bármikor állok elébe, bárkivel ismerkedek. Ezért normális férfiakkal ismerkedek. Két napig, harmadik nap már nem. Hát miért ne? Csak azért, mert ilyen van. Hát normális férfiakkal bármikor barátságot kötök, vagy haverságot. Miről beszélünk? Igen, ott van Turból, Titához akarsz menni, igen. És akkor mi van, lemegyek? Most mi van akkor, hát ott normális ember neked. De most 20 000 adásokban az Isten bassza meg az eget most már. Akkor hangban van kapcsolva. Miket hordtál össze róla, most megnyalod a seggét meg? Mi? Tudja, ő is volt a fiom, volt, hogy szívtam, mindenki el voltam. Igen, volt a lájom, felvállalom. Te mindent fölvállalsz, érdekes. De is köptem akkor magam, úgy tudom, úgy emlékszem. Igen. Nyugodtan köpdöshetnéd most is. Ezt várják. Mert köcsög voltam, mert egy igazságtalan geci féreg patkány kutya voltam. Igen, és fölvállaltam. Mit kell még fölvállaljak? Mindig én vagyok az örökös szal mindenki szemébe. Gyerekek. Semmit ne vállalj föl. Nem is fogok. Ott van, élőadásba főzheted a tésztát, majd kíváncsi lesz. Jó. Élőadásba. Jó, élőadásba kívántom saját magamat, és megfőzzöm saját magamat, jó? Na, megígérem, és saját magamat fogom kisütni. Nokedlinak basz meg megcsinálni, meg kigyújom magam tésztának. Jaj, de vicces vagy. Nem vicces vagyok, csak már különben, mert miért kell mindig erről témázni, fatevo? Na, nem azért mondtam, az Isten kurva faszát már. Mindig ez van, mindig a veszekedés, meg a paláder, már unom. Na, már Pistók már megint tikkelek, mert ideges vagyok. Ki mondta, hogy odaülj a székbe? Ki? Öreganyám mondta csillagos égből, a göncölszekéről. Ki mondta? Hazudozás nélkül nem tudsz megélni. Mit hazudozok? Hogy magamat adom? Hogy ennél jobban magát nem adja. A túlvoltitálom, meg a többin kívül test videós. Ott tudod magad megjátszani a tévé, ott a monitor előtt, aztán... De mit játszok meg magamon? Hát őszintén elmondom, ami van. Hát ha meg őszinte, akkor elég súlyos. Hát akkor súlyos eset. Legalább ezt fölvállalom. Ezt sok ember nem tudja fölvállalni. Nem mert szembenézni vele a súlyos eset. Én szembenézek vele, a súlyos eset vagyok. Na? Igen, szembenézek vele, egy súlyos eset vagyok. Akkor most miért nem hoztál ennivalót? Na. Hozok, mindjárt lemegyek és hozok. Miből hozol? Most miért lett a Papsanyi kitiltva? Ne vagudj meg, már kezdek fölforni, hogy vízileg. Miért lett a Papsanyi kitiltva? Légy szíves, a Papsanyi miért lett kitiltva, tesó? Légy szíves, válaszolj, köszönöm. Papsajt azért. Jó, Ladányi Zsolt, leszavom, mit írsz. Írjad, én nem fogok kitiltani senkit, nem vagyok egy köcsög geci faszopó. Dehogy nem. 200 néző van, negyed egykor? 200. Hogyne, ez a hadd legyen akkor. Nem néztem. Hadd legyen. Kell a nézettség, így. Most nézek 50-50, ha 100-an, 300-an, volt, amikor 468-an néztek. És mit éltem vele? Semmit. Akkor kellett volna bejönnöm, tudod? Jó, azt elmesélem a kis izédet, a dolgaidat, hogy mit művelsz. De kell be is bizonyítom szépen. Jó. Hiába törölted le a képeket, apám. Jó van. Majd bebizonyítom, hogy milyen vagy. Jó. Nem tudom. Megbeszéltük.